Üdvözöllek a Sevatos Krokinol csatornán! Most egy rövid videósorozatot indítok, tippek kezdőknek címmel. Azt szeretném, hogy hasznos tanácsokkal tudjak szolgálni azoknak, akik ismerkednek a Krokinollal, mint ügyesség és taktikai játékkal. Ezek a remélhetőleg hasznos tippek és tanácsok alapvetően az én saját fejlődésemen és tapasztalatomon alapulnak. Vannak szerencsére nálam jóval tapasztaltabbak eredeti kanadai játékosok, például Justin Slater és Jeremy Tracy is csinálnak és megosztanak remek tanácsokat a Krokinolról. Én most a saját tapasztalatom alapján szeretném pár alapvető dologra felhívni a figyelmet. A legelső téma, amivel foglalkozni szeretnék ebben a videósorozatban, az a hogyan pöcköljünk. Őszintén megmondom, én nem tudom konkrétan megmondani, hogy ki hogyan pöcköljön. Erre mindenkinek saját magának kell rájönnie, saját magának kell kitapasztalnia. Ismerek olyan játékost, aki normál módon a mutatóujjával pöcköl, én is egy mutatóujjas pöckölő vagyok, vannak, akik középső ujjal pöckölnek, illetve ismerek olyan veterán magyar játékost is, aki nagyon pontosan pöcköl, például hüvelykujjal. Én amikor 4 évvel ezelőtt megvettem az első Krokinol táblámat, Covid időszak alatt, akkor én teljesen egyedül játszottam, semminek nem jártam utána, hanem csak egyedül játszottam, egy oldalról pöcköltem felváltva a két színű korongokkal, és magamtól próbáltam rájönni, hogy hogyan leszek a legpontosabb, a leghatékonyabb. Én úgy kezdtem el megtanulni pöckölni, hogy korábban biliárdoztam és egy nagyon keveset snookereztem, és abból azt vezettem le, hogy minél stabilabb a kéztartásom, annál pontosabban fogok tudni pöckölni. Én ezért úgy kezdtem el pöckölni, hogy lehelyeztem ugye a korongot szabályszerűen a vonalat érintően, és letámasztottam a kezemet, a kézfejemet tábla pelmére, a tábla szélére, és egy ilyen tolós, pöckölős mozdulattal pöcköltem el a korongot. Relatíve pontos lövésnek éreztem ezt, aztán elmentem az első versenyemre, hogy jóval pontosabban pöckölő játékosokkal találkoztam, és aztán kérdeztem őket, hogy hogyan lehetne ezt fejleszteni, és ők azt mondták, hogy gyakorolni kell, illetve nézzek utána az interneten, YouTube-on fogok találni akár jó kanadai videót ebben a témában, és találtam is, Justin Slaternek, többszörös világbajnoknak találtam meg utána ezt követően egy nagyon-nagyon adekvát videóját. Miután én megnéztem azt a videót, és levontam belőle a tanulságokat, és elkezdtem alkalmazni, én rám az nagyon nagy hatással volt, mármint technikailag a pontosságomra. Nagyon-nagyon nagy hatással. Egy igazi game changer volt nekem az a videó. A videóban körülbelül úgy is ugyanazt fogalmazta meg, mint amivel én kezdtem, minél stabilabb legyen a kéztartás. Ő arra is felhívta a figyelmet, hogy minél kevesebb mozgó alkatrész legyen. A mozgó alkatrész ugye az ujjak a kézen. Úgyhogy ő azt javasolta, és azt is mutatta be, hogy ő igazából, amikor lehelyezi a korongot, onnantól már csak egyetlen egy ujját mozdítja a mutatóját, és minden más fix, és nagy valószínűséggel így nem lesznek ilyen elmozduló kézfej, vagy új elmozduló bemozgásai, amik befolyással lehetnének, eltéríthetnék a pontosságát. Én is ezt kipróbáltam, megpróbáltam leutánozni, nekem más jött be végül. Az én finomított, továbbfejlesztett saját pöckölési technikám, az én kezem és az én ujjaim figyelembevételével történt természetesen. Nekem egy kapusba esetet követően törött és nem egyenes a kis ujjam, úgyhogy én nekem nem annyira kényelmes lehelyeznem valahogyan a kezemet. Én is lehelyezem a korongot ettől függetlenül, és nagyon sok ujjam fix helyen van, de nekem a mutató ujjam és a hüvelykujjam is mozog a korong lehelyezését követően, de egy nagyon stabil, fix pozícióban van a kezem. Az, hogy ki hogyan stabilizálja a kezét, a pöckölő kezét, erre nagyon sok lehetőség van. Vannak, akik belekapaszkodnak a perembe, és csak a mutatójukat mozdítják, vannak, akik letámasztanak a pálya szélén, a tábla szélén. Nagyon sokféle lehetőség van, ami nektek a legkényelmesebb, és a legpraktikusabb, és a leghatékonyabb, azt alkalmazzátok, azt tapasztaljátok ki. Igazából csak ennyit szerettem volna elmondani, hogy hogyan pöcköljünk pontosan. Az említett Justin Slater videónak a linkjét, illetve Jeremy Tracynek is van egy hasonló videója ebben a témában. Mindkét linket megtaláltok a videó leírásában. Köszi szépen a figyelmet, sziasztok!